Bemutatjuk Magyarországon kizárólag az S-Unisig által forgalmazott helyszíni habosítású hő- és hangszigetelő kemény habot. Lényege, hogy nem előregyártott hőszigetelő anyagot kell méretre szabni és beépíteni, hanem egy speciális gép a helyszínen állítja elő az aminocell-habot, és még képlékeny állapotban megfelelő nyomásra juttatja a hőszigetelést biztosító üregbe. Mikrocellás szerkezetéből adódik tökéletes hőszigetelő képessége. A technológiából pedig hézagmentes térkitöltése. Fontos, hogy nehezen éghető. Alkalmazása sokrétű. Tetőterek, szerelt házak, falak, födémek tökéletes szigetelőanyaga. Hagyományos alkalmazási módja a szarufák közé a megrendelő által kért vastagságban, maximum a szarufa vastagságáig. Hatékonyabb, ha a szarufák közé és elé is betöltjük, így kevesebb anyag szükséges a kívánt hatás eléréséhez. Összefüggő, hőhídmentes, ha a szarufák elé építjük. Ez egy vázszerkezetet igényel, mely egyben a belső burkolat váza is. A zárt üreg alapja a cégünk által forgalmazott speciális pára áteresztő szövet, valamint a rögzítéshez előre elkészített feszítőléc. A már említett általunk forgalmazott anyagokkal elkészítjük az aminocell-habnak a zárt üreget, hagyományos módon a szarufák közé. A zárt így néz ki, ha elé és közé injektáljuk az aminocell-habot, ami egyben a belső burkolat váza is. Hőhídmentes térkitöltése síkban lévő vázszerkezettel. Íme a zárt üreg. Az egyetlen helyszíni habosítású aminocell-hab, amely fizikai tulajdonságaiból adódóan tökéletesen kitölti a rendelkezésre álló teret.